удаленно из дома, из инвалидного кресла. Azért kezdtem el foglalkozni a Foreverrel, mert azt mondták nekem, hogy otthon home office-ból, a rokkant kocsiból is tudom építeni. 6 лет мне понадобилось, чтобы стать непризнанным менеджером. 6 évre volt szükségem, hogy nem elismert menedzser tudjak lenni. Все 6 лет это была борьба, чтобы каждый день выделять время для тренировок и выделять время для того, чтобы я мог делать действия в бизнесе. 10 éven keresztül minden nap egy óriási nagy küzdelem volt, hogy időt tudjak szentelni az edzéseknek, meg időt tudjak szentelni az üzletépítésre. Мне было очень сложно. Очень. Higgyétek el, nagyon-nagyon nehéz volt nekem. Еще год понадобилось, чтобы подтвердить статус заново признанного менеджера. Plusz még egy évre volt szükségem, hogy újból megcsináljam a menedzser elismerést. Когда я начинал делать этот бизнес, все родственники начинали устраивать мне скандалы, чтобы я этим не занимался. Amikor elkezdtem csinálni a Forever, az összes rokonom, hozzátartozom, elkezdett balhézni, hogy ne csináljam ezt az üzletet. Моя мама, лидер другой сетевой компании, когда она узнала, что я начал заниматься Forever, она пыталась всячески меня перетянуть скандалами, уговорами, давлением. Édesanyám, aki egy másik hálózati marketing vállalkozásnak egy komoly vezetője, amikor megtudta, hogy én a Forever csinálom, mindenféle megkéréssel, kérelemmel, balhéval, veszekedéssel próbált átvinni engem a saját vállalatába. И это давление продолжается каждый день, и даже сегодня, но для меня есть любовь к матери, и у меня есть Forever, который дает мне полностью все. És ez a nyomás mai napig tart, de nagyon szeretem az édesanyámat, meg szeretem a Forevert, és ez a két dolog mindent biztosít számomra. Каждый день начинается в 6 утра, мне надо в день сделать 5 тренировок минимум. Minden nap 6 órakor kezdem a napot, mert 5 edzést kell megcsinálnom egy nap. Единственный вариант моей работы – это онлайн. És egyetlen egy módon tudok csak dolgozni online-ba. Я делаю почти 100 переписок в день. Tehát körülbelül 100 üzenetváltást csinálok naponta. 20 звонков. 20 telefont. Потому что мне нужны деньги. Mert pénzre van szükségem. Я сейчас приехал жить в Турцию на месяц. Azért jöttem, költöztem el Törökországba most egy hónapra. Провели уже 2 живые презентации бизнеса. Megtartottam 2 élő bemutatót az üzletnek. За эти 2 презентации 2 партнера в бизнес. 2 bemutató, 2 üzlettárs az üzletbe. Вчера присоединился новый партнер в бизнес в отеле. Tegnap a szállodába szponzoráltam még egy embert. Сегодня в перерыве я пил кофе и познакомился с женщиной, скинул ей презентацию бизнеса. Завтра встреча вторая. A tünetben megismerkedtem kávézás közben egy hölgyel. Elküldtem neki a marketing terv bemutatót, holnap már HTT tartok neki. Каждый день для меня это огромное количество усилий просто для того, чтобы собрать себя физически и ментально. Minden nap rengeteg erőfeszítésembe kerül az, hogy egyáltalán fizikailag és mentálisan rá tudjam magam hangolni a feladatokra. И я эти вызовы прохожу не потому, что мне сложно, а потому что я хочу стать совершенно другим человеком, который может за собой вести огромное количество людей. És ezeket a kihívásokat azért győzöm le, mert egy olyan emberré szeretnék válni, hogy minél több ember akarjon majd követni. По рекомендации в декабре месяце прошлого года пришел новый менеджер Майя Осипов с Америки. Javaslatomra Amerikából eljött az új menedzserünk, Mája Oszipova. Впоследствии стала расти большая группа в Америке. Amerikában egy nagy csoport indult meg növekedésnek. Уже 8-й год я в бизнесе, и практически я только сейчас понял, что этот бизнес делается очень легко. És 8 éve építem az üzletet, és kb. Most jövök rá arra, hogy nagyon könnyen és egyszerűen lehet építeni ezt az üzletet. Несмотря на все сложности, я себе ставлю цель до конца этого года сделать соринг-менеджер
чтобы признаваться в октябре. Bármilyen nehézségeim árán, én az év végére szeretném megcsinálni a scoring menedzsert. Сложного нет ничего, абсолютно. Вообще ничего. Nincs semmi nehéz ebbe a vállalkozásba. Вся сложность у всех людей в голове. A legnagyobb nehézség minden ember fejében rejlik. Даже если бы мне понадобилось 10 лет сделать менеджера, я бы его сделал. Higgyétek el, ha 10 évre lenne szükségem, hogy megépítsek egy menedzsert, akkor is megépítenék egy menedzserüzletet. Единственная моя цель сейчас — это создать 25 крепких, серьезных отношений с менеджерами. Egyetlen egy célom, hogy 25 kőkemény menedzser kapcsolatom alakuljon ki. За моей спиной стоит огромная команда Global Team 1. A hátam mögött ott van a Global Team 1-es óriási csapata, Система Gidofalvi Network, a Network Idófalvi szisztéma, обучающие уроки, курсы, сайт Атилы. az attilagidófalvi.com oldal, ahol rengeteg tudást tudok meríteni. Эта система дала мне цель, мечту, я знаю, куда я иду. Ez a szisztéma, ez a vállalkozás adott nekem célokat, álmokat, tudom, hogy hova haladok. Чтобы мой организм мог жить, я ставлю ему долгосрочные цели. És azért, hogy a szervezetem élni tudjon, én hosszú távú célokat, kihívásokat állítok fel a szervezetemnek. В 2100 году мне будет 114 лет. 2100-ban 114 éves leszek. Я учу свое тело думать такими критериями. Tanítom a testemet ilyen kritériumok által gondolkozni. Буду отмечать в Испании, в Аликанте. Spanyolországba fogom megünnepelni Alicantéba. Всех приглашаю. Mindenkit meghívok erre a születésnapra. У меня есть цель, у меня есть мечта, у меня есть причина делать этот бизнес. Van célom, van álmom, megvan az okom, miértem, hogy miért csinálom az üzletet. Я имею огромную благодарность от наставников проводить для всей команды Global Team 1 обучение и летучки. Óriási megtiszteltetés, hogy az egész Global Team 1-nek tudok ilyen rövid, rám bízták a rövid oktatásoknak a megtartását. Благодарю Атилу, то, что разрешил сидеть сегодня здесь, в вип-зале за круглым столом с бриллиантами. Hálás vagyok Attilának, hogy megengedte, hogy itt ülhessek a VIP zónába, kerekasztalnál együtt a gyémántokkal, Я сейчас смотрю на эту sцену другими глазами. és teljesen más szemekkel tekintek erre a színpadra. Глазами человека, который может все. Egy olyan embernek a szemével, aki bármit meg tud csinálni. И за моей спиной вся ваша огромная поддержка, вся ваша энергия. Спасибо.